Tizedik ének. Vándorlós kegyetlen szerencse egy nyomban mindenkoron hágni nem szokott, s egyformán, mert néha öltözik vigadó orcában, néha pedig futkos teljes háborúban. Semmiben nem örül úgy, mint változásban, mert éjjel és nappal és minden órában változik, s állandó álhatatlanságban, legfőképpen pedig hadi állapotban. Kedvel eddig szigetnek mutatta magát, természeti kívül vezettette magát sokáig, de változtatta már járását, elszaggatta nyakáról nehéz pórázát. Mindent, az mit tudott, veszélyt és háborút, ezután szigetre hánt, és ártalmas bút. Első adományért most immár haragudt, lett végre sok méreggel bűforrású kút. Bátor szívvel szokott szerencse játszani, de bátor ő néki nem szokott engedni. Valamint kormányos habbal tusakodni tud, úgy kell bátor szívnek ebben küszködni. Kisebbedik s lágyul szíve félénkeknek, gonosz szerencsében, de nem jó zrínnek. Sőt, nő bátorsága, ha veszedelemnek látja öregbülését s rossz szerencsének. Látja, hogy megégett szigetnek városa. Ágyuk miatt ledült várnak egy bástyája. Készül már ostromhoz sok jancsár s gyumlia, sok százezer ember veszélyére látja. Mint sívó ördögök ostromnak idejét várják vitéz törökök, az harcnak jelét. Kívánják, szomjú hozzák jó zríni vérét, s ő vérével együtt az több keresztjénét. Külső s belső város már töröknél vala, melyet Zrini jó esszel maga elhagya, mert minden erejét az várban behozza, azt feje áltáig tartani akará. Megzöndült azonban sok dob és trombita, sok kevert népet ütközetre indíta, sok lovast bátor szív néki bátoríta, elhagyván jó lovát gyalog harcra futa. Az ledült bástyára jön vitéz Demirhán, utána 6000 jancsár és spahoglán, megy kapura erős s nagyszívű Delimán, utána 8000 tatár és muzulmán. 3000 arnaut, 2000 karamán, 3000 cirkasz ájgazbasa után, visz harmadik felől lajtorjákat hátán, ott van Zingir Zagatár, Szerecsen Kénán. Az várban peniglen piacon áll vala Zrini bár, kezében van aranyos dárda. Utána az sereg állva a csoportba, urának szép biztató szavát hallgatja. Henyei bástyáján, az mely volt leromlott, Radován Andrián 100 gyaloggal állott. Az kaput őrzötte 100 karddal Péter bot. Mindennek maga rendi, ilyen helyt osztott. Az, hova Ájgazbasa készít lajtorját, Delivit 100 karddal őrzi azt a bástyát. Novákovics Iván mellette másikat, minden készen várja ellensége kardját. No, kiomlik Sáncból török sok számtalan, nem jut ennyi ki trójai ló oldalán, ki csákánt, ki baltát, ki szabját oldalán, ki hirtelen halált, puskát viszen hátán. Víz árokja térdig ér a törököknek, mert az több vizet előbb kieresztették, de erre is szalmát és vesszőt vittenek, hogy könnyebben ostromnak ők mehessenek. Visz legelő Demirhám dárdát kezében, pajzst azt másikban, rárótól fejében, melyén van kúra céj, s maga jön elsőben, hoz halált, hoz veszélyt ez vitéz szigetben. Bátran neki indult az vár árokjának, nem gondol semmit is, hogy társai hullnak. Mellettes fölötte ónok sűrűn járnak, sokak közép mellyén az vasban akadnak. Ő kézzel, ő szemmel, ő bátor járással biztatja társait haragos torkával. Mikor odaérkezik, hon megnyitott fal Radovánt mutatja 100 vitéz szabjával. Mint az mérgös sárkán közel látván prédát, készíti mérgös körmét s vérszopó torkát, dühösséggel élesété horgas fogát, méregben úsz, méreggel fölfújja magát. Úgy Demirhán ballag, s kegyetlenül hallgat, méreg nem ereszti torkából a szavát.
csak bömböl magában, s tartja nehéz dárdát, Pokinak által veri széles oldalát. Ledül Poki Gergely, s bőven hányja vérét, vérrel kibocsátja ő magából lölkét. De mindjárt megtalálta ott temetését, mert 200 megholt török befödé testét. Mert Radován maga kezével 2 20-at rá halomban raka vitéz jancsárokat. Medvei Benedek, Tesztoglint s Operkát megöl ő fölötte, s más 10 muzurmánt. Orosztani Péter levágja Szaladint, de Demirhám ütet, erős Orosztonit. Malkuh Huszárt, Szelim Balást és Gerdeit, de Bosnyák Benavírt, Ramadánt, Husszaint. Ahmedáni aga neki bízta magát, megyen Radovánra, s ő néki így kiált. Esmered, éj, Kaur, az vitéz Ahmedánt, az ki majd megcselekszi, hogy légy föld alatt. Mindaz két kezével hozzávág, így szólván, de amaz felvészi az csapást Paizsán. Így az vitéz vajda néki felelt osztán. Én pedig vagyok vajda horvát Radován. Nem szól többet, de csap hozzá kegyetlenül. Amaz halva, az földre elejiben dűl. Lelkét, testét otthagyván föld alá röpül, vértül s melegségtül egyszer s mind teste hűl. Legtöbbet Demirhám maga cselekszik, Kezemiát Hasanovicsot elesik, azután Penezics tűle ölettetik, Hajdú Mátyás, Nagy Máté előtte fekszik. De Radován előtt hentereg az vérben Pirim, Bulukbasa, s 10 más török sebben. Összekeveredtek már ebben az helyben török és keresztény nagy kegyetlenségben. Ki fél holt eleven, kiáltja az társát, ki rettenetesül kemény földön jajgat, vér és fegyver között hallik hangos szózat, azt tudná távolról, hogy az ég leszakadt. Fekszik holtak között, noha még eleven, vitéz Szlamenovics, mert lába térdében eltörött szegénynek, ő kiállt az égben, káros puskát átkozza török kezében. De mikor közel megy ehhez Terhát aga, földrül az töröknek ruháját megkapja, más kézzel mellyében dárdáját taszítja, halva maga mellé az törököt vonja. Ő Demirhámhoz is üt fáradt erővel, esztelen, nem tudja, hogy nagyobb erővel kell esztet megölni. Demirhám fegyverrel fölvészi az csapást, és nagy szerénységgel fejét elválasztja testétül legottan. De erre érkezék szintén nagy Radován. Mint az Préda fölött 2 vitéz oroszlán, összemennek szűvükben lángot hordozván. Úgy 2 vitéz megyen összve bátorsággal. Legelső Demirhám csap ehhez szabjával, de vajda fölveszi erős pajzsával. Ugyanez is mindjárt hozzácsap nagy kárral. Hozzácsap, de eltörik szabja kezében. Áruló elhagyá urat, íj veszélyben. Fegyvertelen markát, hogy nézi keserven, Demirhám ketté vágja sisakját éppen. Mindazáltal nem ijed az vitéz vajda, noha feje ütéstül megszédült vala, pajzsal befödvén magát fut kard alá, haragos ellenségét oldalban kapá. Örömest elválnék Demirhám vajdátul, mert karddal nem féred hozzá szorosságtul. De amaz nem ereszti messzi magátul, hát birkódni kezdtek mindketten haragból. Ím ide, amoda, ők hányják magukat, botlástól, eséstől jól őrzik lábokat. Szorítja magához szerecsen az vajdát, vajda is még őtet, mint legjobban tudhat. Mikor mészszag medvének orrába esik, utána mászkálván bükkfárul leesik, körmével s fogával az fára haragszik, szaggatja héjában héját gyökeréig, így ez mindaz kettő egy másik körül jár, egymásnak fejére kárt kívánsággal vár, Demirhám haragos, mint hót túlnőtt vízár, de másik engedni éltéig nem akar. Utolsó fonalat éltének forgatják, nagy Radován vajdának kegyetlen párkák, mert mihánt érkezék háta megé durak, vajdában beveré felé dárdájának. Az fekete földre leül szegény vajda, de mégis szerecsent maga után vonja.
félholtan földön is ellenségét marja, míg szegényt teljességgel lölke elhagyta. Megzördült kemény föld az két vitéz alatt. Látta dél ledülni régen nevelt tölgyfát, kit erős kötéssel borostyán lehúzhat. Így fekszik Radován holtan, pogány alatt. Rettenetes Demirhámasz földről felkél, negyen több ellenségre, mint az forgó szél. Nem meri megvárni senki őtet, mert fél, mert vagyon kezében nagy halál, nagy veszély. Elhagyják az bástyát vajdátlan vitézek, futnak idestova, mint kicsin gyermekek. De ihon Jündandó, hoz gondot töröknek, 100 vitéz szabjával segít futó népnek. Kevés, Dandó Ferenc, azt te segítséged, hogyha Zrínyi maga fejével öregbet gyorsan nem hoz, elvesztitek ti szigetet, mert dűlt bástya bevett 2000 törököt. Mindent az, mi lehet Dandó maga tészen, mert sok ezer ütést pajzsán földészen. Számtalan töröket lefektet egy helyben, mint óriás gázol ellenség vérében. Másfelől Delimán jut immár kapuhoz, ő halált, ő veszélyt erős kezében hoz. Nagy dárda kezében hasonló tölgyfához, avagy rettenetes gája árbocfához. Több bátorság esék Bot Péter szűvében, hogy sem az, mi köllött volna így időben. Mert ő harcra kimegy török elejében, megvetvén törököt bízik jó szívében. Kapuját megnyitja szép szigetvárának, ottan elejében áll nagy Delimánnak. De Delimán éltét elveszi 2 hatnak, kik Bot Péter előtt serényen harcolnak. Péter is másfelől kártészen törökben, mert Murtuzán ledül előtte nagysebben. Sabán is, Bihír is, Pechliván eöszven, Sasfábián előtt fekszik, Nuh Mohatzen. Álvala Embrulach aranyos fegyverben, Szkófiummal varrott kápa van fejében, cifrált jancsár puska mindaz 2 kezében, kemény bagdati kard fütyök hűvejében. Nezér Cselebinek vala kedves fia, minden tudománnyal mert elméje rakva. Ő múzsáknak vala szerető szolgája, ő Kobzot, ő Miszkált, ő Csingiát tuda. Ő szerecsentökkel tett szégyent nagy pánnak, énekével pedig szép bilbilmadárnak, erdőknek Orfeusz, Orion halaknak, második Endímió volt az fényes holdnak. Ó, örökké szerencsés Embrulach lennél, ha hadat s szigetet te elkerülhetnél. Erre Badankovics kegyetlenebb medvénél megyen, visz félelmet reá nagy erővel. Heában Embrulach kilövé puskáját, mert meg nem találja az horvát Leventát. Ő pedig kikapja sereg közt Embruhált, mint nagy saskesellű, szép hattyú madarat. Hóna alatt viszi félénk gyönge prédát. Ő vékony torkával segítséget kiált, meglátja Delimán ifjú Embrulacht, Badankovics után fut, mint jobban futhat. Látja Badankovics, nem viszi békével az török gyermeket, szabjája élével felnyitá szép torkát, mely szép énekével erdőt, mezőt töltött sok gyönyörűséggel. Megáll osztán, s várja, az ki jön utána, Delimán, mint villámás, de tűnik reája. Mint a sebes ménkű, röpül nagy dárdája, egy szempillantásban Ivánt elszaggatja. Te rontád világnak nagy gyönyörűségét, én pedig érötte elvettem éltedet. Így beszél Delimán, s lábbal nyomja testét, testét dárdáját kihúzza és vérét. Bot Péter megbánva vakmerő próbáját, nem meri megvárni Delimán haragját. Visszafut az várban, visszaviszi hadát, vakmerőségének vallja gyalázatját. Nem sokkal azután érkezik kapuhoz Delimán, hasonló ő víznek árjához, mikor fövent, dűlt fát, gyökeret bőven hoz, mert rettenetességet skárt markában hoz. Sok számtalan tatár mellette elesik, puska miatt, attól de ő nem rettenik. Nem tud az ő szíve félni, sőt, nevelik azt ott veszedelmek, s jobban serénkedik. Egy kis torony vala kapu alatt fábul, azt leronta Alikurt mostan ágyúbul.
Torony emberes tüldelimán előtt hull, ki hanyatt, ki talpra, ki szájára burul. Kit nehéz gerenda holtan lefektetett, kit maga fegyvere melybe sebesített. Kit rettenes esés halálban kevert, 20 volt, kettőn kívül több, mind ott veszett. Svilojevics Antal, Klizurics Mikula egészségben toronyból leestek vala. De mikor Klizurics magát közben látja sok ezer török közt magát béfoglalva, mint az erdei vad dühösségben esvén, ha történet szerint jön vadász seregben, akartva fegyverre kemény szűvel megyen, jól tudja halálát, hogy ez helyben légyen. Klizurics szintén úgy, hon sűrűbb fegyvert lát, fejét aláhúzza, föltartja pajzsát, másik kezében pedig nehéz pallosát reménytelenül megy, ott látván halálát. Svilojevics pedig bízik gyors lábában, törökök közt, fegyver közt indult nagyfutásban. Kapdos már bástyához, erőlködik abban, miként fölmászhasson, s lehessen bízvásban. De ott éri szegényt kegyetlen Delimán, rettenetességgel lábánál megkapván, amaz fölerőlködik, de csak hiában, mert lerántja nagy falat véle szakasztván. Vélted é, előttem te elszaladhatnál, hitetlen ebb, és gyorsabb légy Delimánnál. Így mondasz kegyetlen néki, és nagy vassal megnyitja gégéjét, merre bement halál. Milos Badankovics az kapu mellett áll, másfelől Hervoics, mint két magas tölgy száll. Az, mely Dunaparton innen is túl is áll, magasban többinél, s nagyobb hatalommal. Ezek esztelenül kiskaput megnyiták, hogy ellenség béjűjjön, szűbül kívánják, mert nem sokat béjereszteni gondolnak, többit kimszorítván, ezeket bennvágnak. Tódul az sok török, és más egymás hátán, mindenik másik előtt bemenni kíván, de Hervoicsim már megfélem lett dolgán, beteszi az kaput vállával támasztván. Esztelen, mert bezárta azt tatár királyt, mint bárányok közé haragos oroszlánt, Milos Badankovics néki bízta magát, megy szűves tatárra, messziről így kiállt. Nem krím ez, Delimán, hazádbeli földed, hanem Szigetvára, azt te temetésed. Halállal megfizeted az én öcsémet, ihon, ez a dárda mostan légyen tied. Elugrik Delimán, mint az könnyű evét, helyt áldasz halálnak, dárda üté melyét, nagy dauszt vasának elszaggatá szüvét. De Delimán így felel, felelvén nevet. Illendőbb, hogy késért te öcsédnek lelkét feneketlen pokolban, s még útban éred. Nagy azimi karddal íjszók után, melyét felnyitja, s kibocsátja siralmas lelkét. Hervoics mellette megölt 9 tatárt, de élte vesztével ő megvallotta kárt, mert helyában éltét fegyverderékban zárt, mindkettőt elrontá az nagy azimi kard. Egyedül maradott az vitéz Delimán, mert mind elvesztenek társai az várban. Mégis az ő szíve oly bátorságban van, mintha volna közép török táborban. Sem szaván, sem kezén, sem bátor személyén nem esmerni félelmet, ő jár merevén, tiporja, gázolja és öli kegyetlen keresztény katonát, ki áll elejben. Minden fut előtte, kerüli, mint lángot. Ő néki is akkor eszében nem jutott, hogy várban eresztett volna török hadat, csak az futó népre viselt nagyobb gondot. De mikor meghallák ezt az várpiacán, hogy várban bereket haragos Delimán, s hogy nagy veszélyt tészen egyedül egy szabján, alapi Gáspárral siet Vajda Stipán. Akkor legelsőbben vette magát ezben Delimán, hogy nem jó néki késni ittben. Mint szíves oroszlán sok vadászt erdőben halált, nem fut, haraggal előttök négyen, Delimán így ballag karddal kapu felé, mert utána fegyver árt lát mindenfelé. Késéri kiáltással nép, ki lű fejére, ki tüzet, ki vizet főjül hány fejére. Ó, hányszor megfordult, szégyenli futását, szégyenli mutatni keresztjénnek hátát. Akar visszamenni, de ez bátorságát meggyőzi, kapu felé tartja járását. Az nagy vaslakatot,
ki egy lótárs vala, leüti ököllel, kaput lábbal rúgá. Így vitézdeli már várból kiindula, híd felvaravomva, árkot által úszá. Okos ájgazbas a hadverő elmével lajtorját visz vidra igen mesterséggel, sok ezer jancsál lű partról sűrűséggel, bástyán nem hágy állni senkinek lövéssel. De itt sem aluszik az tudós csontos pál, bűven felel nékik porras ágyúval, szurkos koszorúkkal, sok tüzes labdákkal, lajtorja hozóknak áll ellen nagy kárral. És minden szándokjok ugyan semmivélőn, ajgász csodálkozván maga veszedelmén, mert ott 3000 török nélkül ellén, mégis bástya fölmenésére szert nem tén. De Demirhán ront, bont, de veszti az népet, csak nem maga rontja keresztény sereget. Rosszul áll előtte Dandó, s reménységét már szűvéből ereszti, s lát kevés népét. Ezt mikor meglátá szigetnek Hektora, két seregét magával gyorsan ragadja. Vitéz Ríni elől maga megyen oda, tündöklik fegyvere, kezében szép dárda. Rossz kettél, éj, Demirhám, mikor ezt láttad, mint nyárfa levele, magad nem tagadtad, mikor az harc után császárnak mondottad az harc állapotját, s igazán vallottad? Mert nem volt orcádon akkor igen sok vér, mikor bán dárdáját láttad, s hogy éppen vér, 100 törököt kézzel maga Zríni levér. Mégis reá bátorság mindenkor több tér. Fekszik ő előtte Balbozán és Bilal, Gyalogrész, Kurt, Ali, Aga Behdulisal, Kasszum lelkét fújja, Szultikár földet fal, Vitéz Szíjaus bék, Pirkuh, Porha alfal. Mint vízi óriás, bán gázol az vérben, henterök sök török az maga sebében, más, s még más töröket fektet le egy helyben, akkor futni indul török, nem seregben. Ki utat nem talál, bástyán aláugrik, kinek keze, lába, feje összveromlik. Kevés az törésre, bástyán találkozik, heában Demirhám maga tusakodik. Mert az nagyszorosság akaratja nélkül kiragadja hirtelen az bástyán kívül. Ő eleget kiált, dur, de haszon nélkül, mert az nép kivivé magát is fal közül. Itt már sok török hull, mint tűz előtt az nád, melyet pásztor tavasszal gyújtogat, s vigad, látván tűznek szélnek kemény harcolását. Így hullasz sok török, és szaladton szalad. Nem látnál egyebet pornál, s magas füstnél, kit kóvályogva visz az lengedöző szél, jajgatással kevert, jár köztük az veszél, omol kéméletlenül pogány török fél. Láttad-e az halált az falon leírva, mely rettenetesül kaszáját hordozza? Bán oly rettenetes az török táborban, mint kasza előtt fű, hull török halomban. Az egész seregnek ő ad bátorságot, ő ad erőt szigetieknek, s hatalmot, mert soha mellette senki kárt nem vallott, minden szűvel kíván mellette az harcot. Nagy hosszú harc után megtér szép várában, mint az kölykeihez hű nőstény oroszlán. Elűzvén ártóit megtér barlangjában, így tér meg szolgáihoz, Zríni vígságban. Ők pedig körülle, mint oroszlány kölykök, vígadnak, örülnek, s néki hízelködnek. Seregek megbontó istenét dícsérnek, vigyáznak, fáradnak, és gondot viselnek.